De sziasztok, szép napot! Hát, mint ígértem, ugye kibontjuk ezt a dobozt, hogy mi van benne, hát már kibontották a gyerekek. Bevágom ide. Bontást nem bírtak magukkal, hát gyerekek mindig bontani szeretnének. Így nézünk ki. Mindjárt kiveszem, és akkor megnézzük, hogy hogy is néz ki valójában. Eléggé sok van belőle fönt AliExpressen, dicsérik őket, meglátjuk. Ha annyit tud, mint egy Elson, akkor már jó. Ugye 4 kW-os inverter, G4000E, hibrid szolár, ugye nálunk nem engedélyezett az AC bekötése, ezért vagy teljes szigetüzem, vagy kettős konverzió. Na de az üzletnek, ez a Stone Store, beteszem a leírásba az elérhetőséget, nagyon jó árban vannak náluk inverterek, akár powerboxok és egyéb mondhatni napelemes kiegészítők is vannak náluk, szedjük ki a dobozból. A csomagolása ugye úgy néz ki, a dobozban van ez a szigetelés, hogy ne ütődjön. Ez szokásos, végül is elszonos méret környéki. Mindjárt őt levarázsolom. Dobozban ugye van az inverter. Pillanat, egy kézzel nehéz ezeket csinálni. Hát plusz van hozzá egy ilyen inverter user manual, vannak hozzá ugye az érvékhüvelyek, és van hozzá egy földelés, ami valahova, majd belőle, ja nem, ide. Mindjárt kibontom, és akkor megnézzük. Hát, azért egész nagy. Mit nem mondja? Mindjárt összehasonlítjuk hozzá képest, hogy mekkora is az inverter. De hát ezek az inverterek, meg az összes többi egy kaptafára készül, mint látjátok, ugyanakkora. Itt max az alsó panel felfogatása, ugye itt ez a védőrész más, ennek oldalról van, neki is oldalról is, és alulról is, na mindjárt megnézzük. Igen, neki is alulról is van. Hát igen, eléggé sok inverter, tényleg ez az egyenforma, így néz ki. Mindjárt akkor beviszem, megnézzük a Daxtromhoz viszonyítva, és az Eosonhoz. Na hát, nem tudom mennyire látni, majd ha fölkerül a falra, mert ő megy fel a falra, nagyobb, mint az Eoson, de viszont most az alját beillesztem oda, kisebb, mint a Daxtrom. Hát így néz ki. Na de akkor nézzük, megkapja a stringet, ugye a 4 kW-os inverter stringét, ami 3 kW, 3,1 kW, megnézzük, hogy hogy üzemel így, és rugdos-e vissza az inverternek. Na ugye kicsit tesztegessük ezt az invertert, hogy mit is tud. Elsősorban AC innel fogom tesztelni, ugye a Daxtrommal hajtom meg. Itt bypass üzemmódban van, nincs rajta az akkumulátor, most kicsit megteszteljük. 1,79 kW. Itt is azt írja, ugye itt nincsen rajta napelemünk most egyáltalán. Hát így működik. Hálózatról, aha, igen, a Daxtrom az már kezd kiállni. Ugye hibát jelzett. Hát ő nem bírja. 3 kW fölött már sípol, hogy baj van, overload. Na de, megnézzük majd kisegítőbe, hogyha rajta van a string. Jó, lekapcsoltam. Ugye annyiból jó ez az inverter, hogy akkor kezd el hűteni, hogyha nagy terhelést kap. Ő meg se kottyant, ugye? Még jelenleg. Na de kössük be a napelem stringet. Na csattintsuk föl a kapcsolót. Már érzékelte is, hogy van napelemünk. Ugye bypassban vagyunk még, fogyasztás az nincsen.
De mindjárt megnézzük, itt az önfogyasztás és itt a használat. Na de nézzük, hogy visszarúgdos-e, és hogy mit termelünk le. Na, hát itt a 2 kW környéke, 1,9. Le is dolgozta. Na vajon, így 1,8-1,9 kW-nál letilte az inverter. Visszarugdos-e? Nem. 2 kW-nál nem rúgdosott vissza. És nincs rajta fogyasztás, ugye? Itt a volt amper van, ugye ennek az inverternek végül is a terhelése, mert ha én lekapcsolom a kis megszakítót, nulla. Fölkapcsoltam. Igen. Jó. Na, hát nézzünk egy kis terhelést, ugye megrántotta. ,4 le is dolgozta szépen. Hagyjunk még neki. Ugye megrántja ezt az invertert, és szépen dolgozza lefele. Hát igen, itt 2 környékén jövünk le napelemről csak, 2,3 kW, mint látjátok. De elven én, ha megállítok minden fogyasztót egyszerre, amit nem tudom, hogy csináljak, nem rugdos vissza. Szóval nem rossz. Most 2,3-at jön, annyi jön le a naperemről, 1 kW-ot veszünk az aksiból, ugye ebből az inverterből, ez az inverter meg az aksiból dolgozik. Hát ez, igen, nem rossz. Most leállítom, mondjuk így 300 wattnál, nem rugdos vissza. Föllekapcsolgatom, és semmi, gyerekek. Most leveszem a visszaálltunk, hát ez mindig nyomkodni kell, majd be kell állítani. Egy 4, és dolgozza is lefele szépen. Ugye most teljesen ledolgozta. Nem rugdos vissza ő sem. Azért ez nem rossz. Na de kössünk rá akkumulátort, és nézzük meg úgy, hogy mit mutat. Na de rákötöttem az akkumulátort, kapcsoljuk be az invertert, a Daxtromot is. Egyelőre nem adunk neki hálózatot, lekapcsoltam a kis megszakítót. Megvárjuk, még mind a kettő feláll. Jó, dolgozunk. A 240-et előállítjuk. Nulla minden. Na és akkor adjunk neki napelemet. Egyből érzékelte is, hogy van napelemünk. De eléggé szépen megy fel a töltés. Keresi a munkapontot. A ventilátor be is kapcsolt. Így, hogy megkapta a terhelést. Hát igen, 1,8 kW-nál már eléggé szépen duruzsol. Na, de akkor adjunk neki egy kis terhelést. Az akkumulátorban 60 amper megy, ennyire van állítva. Szóval, igen, én ha ezt átállítom, megkeressük. Ez 100 amperig lehet ugyanúgy. Ezek ilyen pepitára készülnek, mindegyik ilyen.
Hopp, 2 amperre levettem. Megnézzük. 2 amperre tölti a... Igen, 2 amperre tölti. Na, de akkor... Megkeressük a menüpontot, 7-es. 100 amper. Le is kapcsolta. És megyünk fölfele szépen, megnézzük mennyit tud kihozni. Ugye az Elson az 2-4 környékét tudott most termelni. Kettő, 3, 2, 4. Na és ő is ugyanúgy, ez a 2, 3, 2, 4, amit az Elson tud termelni. Na de így adjunk neki egy kis terhelést, hogy mit is tud akkumulátorral és napelemmel. 800, 1,6, 3,4 napelem és akkumulátorból. Még adjunk neki. Mennyit bír? Nem számol tovább pedig. Igen. Overloadra mentünk. Kettő, 4. Igen, itt a 4-et eléri. És akkor overloadozik. Hát... Szóval tudja 4-et. Csak az a baj, nem látom, mert egyből elkezd villogni. De elben 700 wattot ráadok, akkor kezd el villogni. Kikapcsolom a sütőt, a boilert. Már nem rossz. Ugye a vezetékeket nézem. Ide tettem egy mérőt, ha bekapcsoljuk az invertert, megnézzük bypassba. Hogy mit tud. Visszarúgda se így. Hát most egyelőre csak a napelemről dolgozik, ugye? Tölti az akkumulátorunkat 2-4-jel. Na de, nézzük meg, hogy bypass-tal besegít-e. Hogyha én bekapcsolgatok dolgokat, ugye itt valószínű meg is rángatja a hálózatot, hogy ez a sok nyomkodás. Nézzük. Hát nem húzta meg. És most, vajon? Igen, és kiállunk hibával. Valószínű, így, hogy van rajta napelem, csak only soláron vagyunk. Mindjárt állítom. Hát megvan, ott van. Itt az 5-ös menüpontban kell beállítanunk a P-út, ugye ez az Only PV, ez az Only Grid, mármint First Grid, ez meg a First PV. Na nézzük, hogy így mit alkot. Be vagyunk kapcsolva. Jó, és akkor nézzük, hogy mit művel. Egy egész 7, no. 3,5, ugye aksiból is dolgozik. Hát egyelőre nem rugdos vissza. Nézzük meg egy másikat, hogy a Grid First be. Ez a Grid First. Hogy elben a gridet rántja meg. De nem.
Valamiért ő nem akarja megrántani a gridet. Valószínű, na nézzük így. Hát nem. Úgy tűnik, hogy na megvan. Itt a 3-as menüpontban ugye a Grid First-ot kell beállítani, mert Solar Energy-t részesíti előnybe, ha ez a PBG, vagy nem tudom milyen írás van. Én beállítottam, most át is ment bypassba, és töltsük az akkumulátor aksiból, ha jól látom. Igen. Na de 100 amper. Hey. Na de 2-4-re jövünk le, és nézzünk egy visszarugdosást, hogy megrántja szintén. Itt ő már kiáll, és nem rugdos vissza. Mindjárt lekapcsolom itt a töltést. Na meg is van, ugye átállítottam itt Only PV-re, és most nézzük meg, 2-4 jön le, itt van egy ilyen, hát az inverter önfogyasztása, akkor nézzük meg, adunk neki, ugye megrántotta a hálózatot, és a hálózatban dolgozik. Miért? Na most megvan, gyerekek, adunk neki kakaót, 1,5 kW, ugye itt megrángatta a hálózatot, most is megrántja a hálózatot. És állítsuk le. Nem rugdos vissza. Most teljesen nullán vagyunk, mind a kettővel, és megrántja. Semmi. Szépen ledolgozza, nulláig. Hát így néz ki. Végül is ő sem rugdos be a hálózatra. Szóval nem rossz inverter. Ő a GSD Solar. Na hát ő valószínű berugdosna, majd megnézzük, meg őt is, hogy melyik rugdos be. Szerintem ez a széria már nem rugdos be a hálózatnak, csak ezek a régebbi jelszonok. Itt is megnézzük akkor, hogy egy föl. Oké. Ugye ez az AC bemenő. Na most nézzük meg, hogy megy ez mínuszba. Ez gyanús nekem. Hát nem tudom megmondani. Hát jó kérdés. Hát nem tudom, én nem raknám azért hálózatra,
de ugye az invertert nem tiltja le. Nem áll ki 8-as hibakóddal, és tudja a 4 kW-ot az inverter, ami szerintem nagyon jó. Na de, mint látod, ez az inverter sem rugdos úgy vissza, hogy letiltja az invertert. Igazság, majd kitalálok valamit, hogy tüskéket, vagy minek mondják, tudom, csúnya szóval tüske, mindenki fikáz érte mindenkit, de sajnos ez tüske berúgás ugye a hálózatra, amit egy okosmérő tud mérni, majd valamit kitalálok, hogy ezt pontosan hogyan tudnám megnézni, de mivel az inverter nem tilt le, valószínű nem szurkál be a hálózatra, és nem is termel be folyamatosan. Na de köszi, hogy megnézted a videót, eljutottál idáig. A következő videóban leszereljük a Daxtromot, és berakjuk ezt a GSG szolárt, szóval ő lesz majd beiktatva, mivel ő közel tudja a 4 kW-ot, ami nekem kell, mert a 3,5 néha kicsit kevésnek bizonyul. Na de, ha érdekel hasonló inverter, akkor nézd meg a leírásban a linket, ott megtalálod az üzletnek az elérhetőségét, vannak akciók általában, és jó árban vannak az inverterek. Na, köszi, hogy megnézted, sziasztok!